tenném meg a csikóstokához. Már belefújok először. Mi van? Hozzád se nyúlok, hogy becsipogok. Mi van? Hozzád se nyúlok, hogy becsipogok. Na most nagyon gyorsan kell szivattyúzni, csak fújok bele egyet. De nem úgy! De mocsok fejű. Aztán elkezd lemenni a víz, még így is be. Hogy basszam ki az a...